Good evening, everyone. Jó estét, sziasztok! Okay, we're going to start with a little foot massage, okay? Because we're going to activate. Hear me now? Yes, okay. Okay, we're going to do a foot massage, which helps us to relax. Először egy lábmasszázzal kezdünk, ami segít ellazulni. Also open the bubbling one spring, which is here, which we connect to the Kinyitjuk a earth with. bugyborékoló forráspontot itt a talpunk közepén. Okay, so we'll just start by sliding up the big tendon in the middle. Középen a Just nagy opening inat, the sole. simítjuk fölfelé. So if you pull your toes back, okay, you'll Feszíts feel hátra a lábujjadat, tension in a tendon. és ott van egy YIN szalag. So you just want to try and soften that out. Masszírozzuk ki a feszültséget onnan. And when you run your thumb up, you'll come to a stop, and that is your Laogong point. És itt van a Laogong pont fönt. And that's where we'll just massage. Masszírozd. Okay? Digging into. Ásd bele. Making it softer and deeper in that area. Egyre mélyebbre mész, egyre puhább. Okay. And we'll take our fingers and just dig them in at the base of the toes. Lábujjak That, tövéhez gripping. tesszük az ujjunkat. Squeezing and releasing. At the Összeszorít base of the toes. elenged. Összeszorít elenged. Lábujjak tövét. And we'll go between each toe and run along the tendon and the toe. És a lábujjak közé is benyúlunk, masszírozzuk. Making space. Sliding from the top down towards the toe. And we'll open the sole like a fan. So opening the Kinyitjuk a toes, talpunkat, opening the whole sole of the foot, kinyitjuk az egész making talpunkat. space. Teret csinálunk benne. Just rubbing Dörzseljük, and activating the bubbling spring. aktiváljuk a bugyborékoló forráspontot. Also, we'll rotate Forgatjuk a bokánkat, to help the energy to flow through, down and up. And just give your foot a shake. lerázzuk. You can feel the difference between És figyeld meg a különbséget a két lábad között. És jön a másik láb. and we start on the other side, Oldalt kezdünk. curling back the toes, Visszahajtod a lábujjaidat, massaging up visszafeszíted. the sole of the foot Talpad. towards the bubbling one spring. Nyomod fel a bugyborékoló forráspont felé, csúsztatod. Stretching the tendon Nyújtod az to inszalagot, relax the sole of the foot. hogy ellazítsd a talpad. And massaging, digging into kidney one point. Jön a vese egyes pont, bugyborékoló. Masszírozzuk. And the base of the toes. Lábujjak töve.
each toe along the tendon line. Minden lábujjnál az én szalagot söpröd lefelé. From the top of the foot right down to the toe. Le a lábujjak felé. And opening like a fan. És kinyitod a The whole sole lábujjakat. of the foot. A talpadat is nyitod ki. Charging the kidney 1 point. Dörzsel. And releasing the ankle. És bokakörzés. In one direction and then the other. Ellenkező irányba is. Good. And now we come to the hands. And we'll do basically the same thing. Jön a kezeken is ugyanez. Kidney 1 point connected to the kidneys. Jövesejt pont a The lábunkon. Laogung point connected to the heart. A laugong pont pedig a szívünkhöz So kapcsolódik. just massage the palm, center of the palm. Masszírozzuk a tenyerünk közepét. And running up the fingers. Ujjak. And in between the fingers, relaxing the tendons. Ujjak között. From the Az top of the inapot. hand down. Trying to make space. Okay. Change hand. Másik kéz. Opening the palm. And running along the fingers. És húzzuk lefelé. And in between, on the back of the hand. Kezünk hátulján. Okay. And now we could put connect the right palm, so the right Laogung to the left foot. A jobb tenyerünket a Kidney 1 bal point. lábunkra tesszük. Okay. And the left palm to the right foot. Bal tenyerünket pedig a jobb talpunkra tesszük. Okay. And just breathe. És csak lélegzünk. Notice that you have a figure of 8. Egy 8-as formát csináltál. So you have an infinitive circuit. Breathe from the kidney 1 point Lélegzünk into ki your a palm tenyeredbe. and exhale from your right palm into kidney 1. És kilélegzünk a jobb tenyérből a vese 1-es pontba.
And change direction. Másik irány. Change direction of the flow. Feel your feet and your palms breathing. És lélegeznek a tenyerek. Okay, good. Now we can lay on our back. Lefekszünk a matracra. And we will do just a few heart sounds Néhány along the szívhangot spine. a gerinc mentén csinálunk. Warming up the spine, the Felmelegítjük a psoas and the gerincet, kidneys. a pszoászizmot és a veséket. And we start to roll up now. Rolling up as we lift the sacrum, Fölemeljük a kerescsontot, lumbar, very slowly. lassan, ágyéki Bringing your csigolyára, awareness one by one, thoracic, csigolyáról up to the csigolyára, seventh cervical, and open upwards. Breathe into your kinyílunk groin. felfelé, lélegzünk a tüdőbe, Open your psoas. kinyitjuk a pszoászizmot, And gently rolling down, exhaling. és gyengéden leengedjük, kilégzés. And one more heart sound. Még To egy the spine. szívhang a gerincnek. We'll do one more movement, and you can come up on your hands if you wish, or Még egy mozdulat az előzőből, In fölmehetsz a your own kezedre time. is, ha akarsz. breathe into your groin, Lélegzel az ágyékonba, psoas. pszoászba. Inhale, exhale, and Belégzés, gently kilégzés. come down. És lassan lemész. Okay, we're going to come up on our roll over on the side and come up. Oldalra gördülünk, feljövünk. Coming up on our sitting bones Ülőcsontokon ülünk. and releasing the hip, the sacrum. Kilazítjuk a kerescsontot. Flex foot, just one leg. Megfeszíted a lábad, és előre-hátra. So sliding one leg, pushing with your hip to open Egy your lábat. sacrum. Egyik lábat tolod előre a csípőddel. And a change side, Másik láb. shifting the weight to the other leg. Flexed foot, Lábad megfeszít, pushing the heel, nyomod a sarkad.
And we'll go for push and pull. Jön a nyomjuk és húzzuk gyakorlat. Lengthening up. Navel to the thigh. Köldök megy a Lift the combhoz. sacrum, Fölemeled a the kerescsontot. perineum. Exhale, lumbar. Kilégzés. Looking at your Ágyék. spine. Ágyéki csigolya. Thoracic. Háti csigolya. Cervical. Nyaki csigolya. And breathe. És Breathe along your légzés. spine. Inhale. Exhale and relax. Starting from your Kilégzés. lumbar. Ellazítjuk. Thoracic. And cervical. És Shaking out. vissza. Kicsit lerázzuk. Okay, one more. Még egy. Lengthening up, so flat back. Lapos a Navel hát. forward, flat back. Kinyújtjuk a gerincet. Inhale, Belégzés, exhale, kilégzés. rotation. Csavart. Breathe and smile at your spine to release tension. Mosolygunk a gerincbe. Exhale, rolling back. Kilégzésre vissza. Jövünk. And we change leg. Lábcsere. Inhale, Belégzés. exhale. Kilégzés. Smiling and breathing in your spine. Mosolygunk, lélegzünk a gerincbe. And rolling back. Jövünk vissza. One more. Még egy. Up. Föl. It's always important to work with an open spine. Kinyújtjuk a gerincet. A straight Felfele. spine. Egyenes a gerinc. And release. És ellazítod. Let's do a little movement for the tendons. Okay, so Inakat nyújtsuk. if you can hold your toes, or if you have a t-shirt or something, or a towel. Fogd meg a lábujjadat, vagy fogd Okay. egy pólót, vagy valamit. So we pull with our toes, and that Húzzuk. way we're working on our tendons. Grip your toes and Nyújtjuk a pull forward lábujjakat. with your toes, like rowing a boat. Köröket írunk le a lábakkal. And make sure that your navel is close to your thighs. És nézd meg, hogy a Trying köldököt to közel keep your legyen a back as combot. straight as possible. Egyenes hát, amennyire tudod. Pulling with your toes. And backwards. Ellenkező irány. Rowing the boat. Okay. So we'll do the peacock, Jön a páva. looking back at its tail. So you want to keep your hips in the center. Csípő So as középen you van. rotate lumbar, thoracic, cervical, try not to let your hips shift to the side. Csavarjuk a Keep them in the gerincet, center. és közben a csípő előre néz, ne csavard el a csípőt. Csak a Inhale. gerincet. Belégzés. A little bit forward, that will Kicsit allow előre you to hajolunk. extend the spine and flatten Megnyújtjuk a the gerincet. lumbar. Az ágyék, Exhale, kicsigolya. lumbar, Ágyék. thoracic, Háti csigolya. cervical. Nyaki csigolya. Looking back Hátra nézel magad at your mögé, foot a lábadra, and release. és elengeded vissza.
One more. Még egy. Inhale. Belégzés. Exhale. Kilégzés. To get the force in your spine, you need to pull your sacrum in, you tuck your coccyx in, Húzd and be a lift your farokcsontot, perineum. keresztcsontot, és érezd a csavarást a gerincedben. And release. És engedd el. We can also do it to the other side. Másik oldalra is. Staying with the same leg, leave Ugyanaz the same a leg, láb marad, but ugyanaz we'll a rotate láb, to the other side. ugyanaz a láb, csak másik oldalra fordul. Okay, rotation. Forgat. And you can feel your groin opening. Érezzük, hogy az ágyékunk kinyílik. And relax. Lazít. And one more. Még egy. So with both legs, you can rotate to both sides. Mindkét oldalra And you lehet get a csavarni. different effect. Looking back, Hátra nézzünk At your alul tail. mögé. okay, and now we'll change leg. Most lábcsere. Inhale, Belégzés. exhale. Kilégzés. And rolling back. Ellazít. Always when you hold, continue to breathe. Amikor And that will help kitartod, you to release lélegezz tension. tovább. One Lélegezz more. tovább. Még egyszer. And we'll also do the other side. Ellenkező oldalra is. Lowering down and rotating lumbar, Csavarjuk. thoracic, and cervical. Looking back at your tail. Hátra nézünk sarkunkra. And the last one. Utolsó. Tuck your tailbone in, Behúzzuk a farokcsontot lift your magunk alá. perineum, and rotate your core. Csavarjuk a gerincet. Good. Nagyon jó. Now we're ready for doing bamboo swaying in the wind. Bambuszt So try and táncol a szélben. keep your sacrum down and keep Lent van a your butt cheeks down on the mat. A farpofák a And matracon, a lengthen your keresztcsont a spine. matracon. And when you go forward, make sure that you keep down at the back. Mikor előrehajolsz, figyelj rá, hogy a feneked lenn marad. So we're rotating, Csavarodsz. and we have our hands on our ankles. Kezek Because a that would help bokán. us to push and pull Nyomjuk le vele a and bokát a make the talajra. force go into the spine to help the rotation. És Okay, engedj into az the core. Let's erő go. So belemenjen a flat gerincbe. back, straightening also the neck, sliding along. És megyünk a másik oldalra. When you come to a stop because of your hip, then you can start pushing with your front hand and Amikor pulling with your back hand. megáll a Rotation. mozdulat a csípő miatt, nyomod a kezeddel, tolod a gerincet, csavarodik. And then gently come up. És gyengéden feljössz. Trying to make it as smooth as possible. Lágy a mozgás, áramlik. And remember to exhale when you're in the yang phase, És ne felejts el kilélegezni. exerting the force. Okay, let's change side. Lábcsere. Rotate
rotating from the core, A so that your középpontunkból navel is fordulunk, facing your knee. köldök előre néz, Inhale, belégzés, exhale. And finish the movement by looking up. és felnézel a végén, When you're rotating, amikor csavarsz. in a rotation, you want to finish the movement by looking up also. Felnézel a végén. And the last one. Utolsó. Try and keep your neck in line, so you keep your chin in when you go down. Állat behúzod, egyenes a gerinc. Okay. Okay. So we're going to work on the sternum. That will help us to release the heart center. Ott a szedcsont, szívközpont. The first exercise will be to sink the heart, to sink the sternum. Az a feladat, hogy besüllyed a szedcsont, besüllyed a szív. Okay, which has not to do with the lumbar region, but just the sternum. A derekunkkal nem foglalkozunk, csak a szedcsont megy hátra. Okay, so the shoulders, the elbows, and the hands are connected, and the shoulders are connected to the scapula, the middle of the sternum, the back of the middle of the back part of the sternum, like say the back, in between the scapula. So A lapockák közti when we put pontra our hands to the figyelünk, side, oldalra toljuk a kezünk, okay, and we press the sternum backwards, nyomjuk hátra a szedcsontot, we should feel the whole of the soft tissue and the tendons pulling. érezzük a Pulling from húzást the middle of the scapula a lapockák right közepéről, through to the fingertips, pressing the palms, pressing the palms and nyomjuk a pressing the tenyerünket, elbows. nyomjuk a könyökünket. Let's just try that. Elastic force. Sink the chest Ilyen and press rugalmas the erő, palms. Sink the chest besüllyed a mellkas, and press the palms. nyomod a tenyered. Just try the feeling first. Csak próbáld ki az érzést először. So the arms is the elbows. Press the elbows. Nyomd a könyököd. Press the elbows and then press the palms. Könyököd, utána pedig a tenyeredet nyomd. Okay, and then when you turn your head in the other direction, it makes the connection stronger. És ha a fejed ellenkező irányba fordítod, erősebb lesz a kapcsolat. Let's try the other side. Másik oldal. So the palms will be doing this. A tenyéres csinálja. Okay. And at the same time, I'll sink my sternum. És besüllyed közben a szedcsontom. And release. És elenged. Feel if you can feel any tingling on the tips of your fingers. Figyeld meg a bizsergést az ujjaid hegyén, ha érzel valamit. I have to be aware not to turn my chest. Nem fordítom el a Because I mellkasom. have to increase the tension of the connective tissue, one between the other. So I don't turn my chest. Nem fordítom a mellkasom. Stay central. Előre néz, középre. Okay, let's try the exercise now. Not easy, comes little by little. Okay. The position is always like embracing the tree. Mint a faölelése Okay? So pozícióban. it's open.
Your chest is sunken, your elbows are down. Nyitva van a mellkas, könnyék lent van. Okay? And when you press, you're like a tiger's claws. They Mint a come tigrisnek a out. karma kijön, Okay? When you press. amikor Let's nyomod try. a tenyeret. Inhale. Belégzés. Exhale. Kilégzés. Release. Engedj. Try and feel the elastic force. Érezd ezt a rugalmas erőt. Pressing the back between your scapula away from your palms. Shoulders stay down. And if you can coordinate, then you coordinate with your head, and your hands, and your eyes. Last one. Utolsó. Keeping your head up. Okay, good. Nagyon jó. We can do one last exercise. Utolsó gyakorlatunk. Okay, so we have a bow and arrow. And Nyilván we a want kezedben. now the sternum to open forwards. Kinyitjuk előre a szedcsontot. Okay? And it will be, we're holding an arrow, Fogunk egy nyilat, okay? And a bow. és egy íjat Pull megfeszítünk. the Húzd. bow and arrow. Húzd az íjat. Megfeszíted. We're not nearly going to use our arms. We're going to use our sternum. De nem a kezünket használjuk, hanem a mellkast, a szedcsontot. So now we add the movement, okay? Megvan a gyakorlat. Lengthening your spine, navel to your thighs, Köldök a combhoz. preparing the bow and arrow, Előkészítjük az íjat és a nyilat. rotating lumbar, Csavarjuk a derekat. thoracic. Hátat. Looking up in the corner, what do you Fölnézel a see? sarokba. Inhale. And coming back. Again, lengthening the spine, Kinyújtod a gerincet. forward. Előrehajolsz. Prepare your bow and arrow, Előkészíted a nyilat és az íjat. rotating lumbar, thoracic. Csavard a gerincet. What do you see? Mit látsz? And coming back. Two more. Forward, Előre. rotation. Forgás. Remember to keep your chest open like Mellkas nyitva. Figyelj rá. iron shirt. And the last one, Utolsó. rotation. Csavar. Okay. Oké. Let's shake out the legs. Lerázzuk a lábakat. And you can get yourself a chair. És hozunk egy széket.
Any sound, yes. Who was here yesterday? Ki volt itt tegnap? Yeah. When you did the 6 healing sounds, what formula did you use? Did you also do the deleting process? No, just a short one. Short one, yeah. Okay. All right, let's go for it then. Okay. Feeling our connection well open with the earth now. Érezzük a kapcsolatot a földdel, lent van a talpunk a talajon. Kidney 1, open. Vesegy nyitva van a talpunkon. Laukung, open. Laugong nyitva van a kezünkön. And the spine, soft and open. A gerincünk puha és nyitott. So we have a good connection with the earth. Jó a kapcsolat a földdel most. And the feeling of openness brings us pleasure. Ez a nyitottság, ez egy kellemes érzéssel tölt el minket. The soft, gentle, breathing sensation in our body makes us smile. Puha gyengéd érzés a testünkben mosolyra késztet minket. As we delight in life. Örülünk az életnek. So we smile to our lungs. Mosolygunk a tüdőre. And look left and right in your lungs. Balra, jobbra belenézünk a tüdőbe. Using what we call is the deleting process. For deleting negative emotions. Ez a törlési folyamat, a negatív érzelmek törlése. The same procedure that we use when we sleep at night, when we're in the REM phase. Amikor REM fázisban alszunk, ugyanezt a folyamatot csináljuk. Feel into your lungs with your heart. Érezzük a tüdőnket a szívünkkel. Smell into your lungs. Levegőt veszünk a tüdőbe. Listen to your lungs with your ears. Hallgatjuk a tüdőt a fülünkkel. Look into your lungs with your eyes. Belenézünk a szemünkkel. Use all your senses. Minden érzékünket használjuk. Sadness, depression. Szomorúság, depresszió. These are the emotions on many levels of gray or black. Ezek a szürke több árnyalatában ott vannak, feketébe. That we could be holding in our lungs. Ott vannak a tüdőnkben. So inhale, lowering in your arms. Belégzés. Down. És lassan leengedjük, engedd le. Anything that's not in line with the virtues of courage and integrity. Engedj el mindent. Visualize and open the path into the earth from your lungs. And release the negative emotions. Engedd el a negatív érzelmeket. And we come back to the lungs. Vissza a tüdőhöz. And connect with an open heart with joy and gratefulness. És kapcsolódunk a szívünkből, a hálával, örömmel. And whatever we feel,
We connect that feeling to the upper mind, És the ezt az brain. érzést fölvisszük a felső agyunkba is, az elménkbe. Because we want to delete the connection between the emotions that we want to release down. Szeretnénk törölni a kapcsolatot az érzelmekkel, amiket el akarunk most engedni. And the link in the brain. És az agyunkban ezt a kapcsolatot ki akarjuk törölni. So looking left and right as you scan your brain. Balra-jobbra nézünk az agyunkba, hogy szkenneljük az agyunkat, átnézzük. Holding before you as an image, as a feeling, whatever is not in line. And using like windscreen wipers, deleting. Töröljük ki onnan minden képet, minden emléket, ami ezzel összefügg, mint egy ablaktörlő. Jobbra-balra kitörlöd ezeket innen az agyadból is. And we inhale again, lowering the arms, opening the body. Kinyitjuk a testet. Releasing down. Engedd el, engedd el. And as we continue to release down, és hogy engedjük lefelé, we welcome the white light to wrap the lungs. Üdvözöljük a fehér fényt a tüdőben. And fill the space with positive virtues. És megtöltjük a tüdőt pozitív erényekkel. Courage and integrity. Bátorsággal, integritással. And as we visualize our lungs bathed in the white light, Teli van fehér fénnyel a tüdő. we move on to connect to our kidneys. Kapcsolódunk a veséinkhez. Looking left and right as we scan our kidneys. Balra-jobbra belenézünk a veségbe. With a deleting process. Ez a törlő folyamat. The inner eyes, the physical eyes are looking left and right in the kidneys. Szemeink néznek lefelé a vesénkbe, jobbra-balra. Ready to accept and to welcome any negative emotions. És készen állunk arra, hogy kitöröljünk innen a negatív érzelmeket. Fear, Félelem, trauma. On any level. So we inhale, Belégzés. opening the body. Kinyitjuk a testünket. And release down with joy. Engedd el, engedd el. Because we have the opportunity and we have the earth to support us. Ott van a föld, aki segít nekünk. Engedd el neki ezeket. Forgive, forget, and let go. Bocsáss, megfelejtsd el, és engedd el. And we come back to our kidneys. Vissza a vesékhez. And the more we smile and the more we delight in our kidneys and the more we are grateful for them, Minél jobban mosolygunk rájuk, minél hálásabbak vagyunk, annál jobban kitisztítjuk a veséket. the more we open and accept what they have to say, Minél nyitottabbak vagyunk arra, amit mondani akarnak, the easier it is for them to release. annál könnyebben tudjuk elengedni innen. And we take that feeling up into the brain. Fölvisszük az agyunkba ezt az érzést,
And we delete the connection. Észrevesszük a kapcsolatot köztük. Some things are so deep that they become toxic. Valami olyan mélyen van bennünk, hogy mérgezővé válik. And they've been there for such a long time, the emotions. És sok időbe telik, mire kitisztítjuk. That they need deep work. And we can ask the universe, so we can spiral away those toxic emotions into the universe, where they'll be recycled. Ki tudjuk pörgetni ezt a negatív érzelmet föl az univerzumba. Inhale. Belégzés. And nurture the path. És tápláld a csatornát. Between the kidneys and the earth. A vesék és a föld között. The path downwards of the negative emotions. Amin lemennek a negatív érzelmek. And upwards of the virtues and the abundance of the earth. És fölfele jönnek az erények a földből, vissza a vesébe. So we welcome the blue light. Üdvözöljük a kék fényt. And nourish the kidneys. És tápláljuk vele a veséket. Wrapping it. Bele Wrapping the forgatjuk, kidneys. körbevesszük vele. And delighting in the soft, gentle energy. És itt van ez a puha energia a vesébe. And as the process continues, the process of exchange between the lungs and the earth, the kidneys and the earth, we come to work with the liver. És hogy folytatjuk ezt a folyamatot, ahogy kicseréli az energiát a tüdőnk a földdel, a vesénk a földdel. Elérkeztünk a májhoz. Mosolygunk balra-jobbra a májba. Deleting process. Törlési folyamat. Stress and anger. Feszültség, harag. Other negative emotions that are stored in the liver. Ezeket a negatív érzelmeket tároljuk a májunkban. So just as we did when we do fusion, mint ahogy a fúziónál csináltuk, we can dissolve with our love and gratitude and with our compassion. Hálával, együttérzéssel fel tudjuk oldani ezt a negatív érzelmet. So we inhale. Belégzés. And release down to the earth. Engedd el a földbe, engedd el. Engedd el. Cultivate the connection between the earth and the kidney and the liver. Fölépítjük a kapcsolatot a máj és a föld között. Forgive yourself. Bocsáss meg magadnak. Accept the emotions. Fogadd el az érzelmeket. Accept and understand what they came to teach you. Fogadd el, és vedd észre, amit tanítani akartak neked. And release down with gratitude. És engedd el őket hálával. Maybe come back to the liver. Vissza a májhoz. And make that connection with those emotions that we are releasing. Építsd fel a kapcsolatot az érzelmekkel, amiket el akarunk engedni. And we want to tell the brain that we don't need that link anymore. És
agyunknak is el akarjuk mondani, hogy nincs szükségünk többé ezekre. So looking left and right in the brain. Balra-jobbra nézünk az agyunkba. We do the deleting process. Itt is van a törlő folyamat. Inhale, bringing the arms out to the side. Oldalt. And releasing down. Elengedjük lefelé. Focus on the path between your liver and the earth. Fókuszálj a csatornára, a májad és a föld között. Too often we focus only on the problem and not where we want to take it or where we want it to go. Túl sokszor fókuszálunk a problémára, nem pedig arra, hogy hova akarjuk eltüntetni a problémát. And we welcome the green light. És üdvözöljük a zöld fényt. And the vibration of kindness and generosity. Kedvesség, gyengétség rezgését. And as the process continues, folytatódik a folyamat. We come to the heart. Jövünk a szívhez. Looking left and right in the heart. Balra-jobbra nézzünk a szívünkbe. Aware that this is a place where we store cruelty, hatred, impatience. Észrevesszük, hogy itt tároljuk a kegyetlenséget, utálatot, türelmetlenséget. They're not nice words, but we can accept that sometimes we are cruel to people or to ourselves even. El kell fogadnunk, hogy néha kegyetlenek vagyunk másokhoz, néha saját magunkhoz. Sometimes we don't treat ourselves or people as we should do. Néha nem úgy kezeljük magunkat vagy másokat, ahogy kellene. It happens, so we just accept it. Fogadd el, ami itt van, fogadd el. And only when we've accepted and we can let go, can we cultivate fogadd el és engedd el. Virtues. Inhale. Belégzés. And releasing down. Forgive, forget and let go. Bocsáss meg, felejtsd el, engedd el. Cultivate the path of letting go down to the earth. Felépítjük a csatornát le a földbe, a szívünkből. The path of releasing. Az elengedés csatornáját. And cultivate the path of receiving with gratitude. És felépítjük a hála befogadásának a csatornáját. We come back to the heart. Vissza a szívhez. And we connect those emotions. Whatever it is we are releasing down.
We connect that to the brain. Kapcsolódunk az agyunkhoz is. And delete the link. És töröljük a kapcsolatot ezekkel az érzelmekkel. With love and gratitude, Szeretettel, hálával we can dissolve anything. bármit fel tudunk oldani. So inhale again, bringing your arms out to the sides. Fölvisszük a kezeinket. And welcome the red light. És üdvözöljük a piros fényt. Wrapping the heart. Becsavarjuk vele a szívünket. And feel the love, the happiness, És the érezzük joy. a szeretetet, örömet, hálát itt. Expanding. Kitágul. And connecting to the other organs to help them release. And we come to the spleen. És jövünk a lépünkhöz. Anxiety. Szorongás. Mistrust. Bizalmatlanság. Worry. Aggódás. Shyness. Gyávaság. Looking left and right in the spleen. Balra-jobbra nézünk a lépünkben. Inhale. Belégzés. And we come back to the spleen. Vissza a léphez. And we connect those emotions that we're releasing down. Kapcsolódunk az We want to delete the érzelmekhez, ties. amiket el akarunk engedni. So we connect to the brain, and anything that comes up, Agyunkhoz. Bármi, amit itt észreveszünk, megjelenik valami. we will delete it. Csak töröld ki, engedd el. And inhale. Belégzés. And as we cultivate the path between the spleen and the earth, Megyünk tovább. Felépítjük a csatornát a lép és a two-way föld road között.
where the negative goes down. Ez egy kétirányú utca, a negatív megy rajta lefelé, and the abundance comes up. És a bőség jön rajta visszafelé. We welcome the yellow light. Üdvözöljük a sárga fényt. And we feel and we program and remember the feeling of openness, Érezd a trust, nyitottságot, a and bizalmat, fairness. igazságosságot. So we learn to focus on the virtues Megtanultunk fókuszálni az erényeinkre, and allow them to multiply, és megsokszorozni őket. leaving little space for the negative emotions. Hagyunk egy kis helyet a negatív érzelmeknek. And the last sound, Az utolsó can you lay hang. on your mat? Dőlj hátra. Just rest your back. And unfortunately, we're not very good Taoists because we only did 2 of each sound, but that's the time we have. So this last one we'll do 3. Ezt 3-szor fogjuk csinálni, az utolsó hangot. Inhale. Belégzés. And take a little time Adj egy kis időt magadnak, to feel the energy settle and balance, hogy érezd az energiáit, hogy kiegyensúlyozottak, and delight in your cool, calm brain. hideg és nyugodt az agyad, Your warm belly and feet. meleg a hasad és a lábad. And as you place your hands over your navel, Tedd a tenyered a köldöködre, you can feel all the virtues and the harmony of the organs inside. érezd belül az erényeket és a szerveid harmóniáját. As they expand the virtuous energy and create a dome of protection from inside to out. Ahogy nőnek benned ezek az erények, ez egy védő pajzsot hoz létre körülötted, belülről kifelé növekszik ez a pajzs. And when our heart and our organs are aligned with virtues, compassion and love, Amikor a szerveink rendben vannak, és az erényeink erősek, they connect to the universe. kapcsolódnak az univerzumhoz, And as we connect to the universe, és ha kapcsolódunk az univerzumhoz, we receive the protection from outside. kívülről is megkapjuk a védelmet. So, just as we do in fusion, Mint a fusionnál, we visualize a cross and an X of protection. vizualizálunk egy keresztet és egy X-et, mint védelem. Feeling protected and knowing we are protected from within. Érzem, hogy meg vagyok védve, védelem alatt állok. Feeling protected and knowing we are protected from without. Kívülről, belülről védelem alatt állok. Ready for a good night's sleep. És készen állok egy jó alvásra. Thank you. Thank you.